buszokat dolgozol olyan helyen, ahol hagyományos csekkkészülékeket, illetve a Trinity Gálót is már alkalmazzák. Egy pár szót mondjál már arról, hogy mik szoktak történni a régi hagyományos csekkkészülékekkel, mik a tapasztalataid? Hát elsősorban, amikor kimentem felmérni, hogy hol lesznek a checkpointok, azzal szembesültem, hogy az ellenőrzési pontok nincsenek a helyükön, a környéken sincsenek. Megkérdeztem az őröket, hogy ezek merre vannak, mégis, hogy rossz térképet kaptam, de azt mondták, hogy a térkép jó, a checkpointok viszont leestek, eltűntek, vagy bent vannak a bódéba esetleg. Igen. Szóval akkor vagy eltűnnek ezek a ellenőrző pontok, vagy beviszik a bódéba is, akkor ott bent csekkolnak, hogy még van egy olyan verzió, és egyébként le is lehet másolni, azt nem tudom, arról hallottál, hogy alkalmazták-e már, de van egy ilyen verzió is. Ezzel szemben egyébként a Trinity Guard ellenőrzés szolgált, ez egy alkalmazás. Ezt a lehetőséget nem teremti meg az őröknek, hiszen nincsen kihelyezett ellenőrzési pont, hanem a ellenőrzési pontokat egy térképfelületen helyezzük ki GPS alapon, és ezáltal itt ezek az őrök nem fogják tudni eltüntetni ezeket a pontokat. Még annyi, hogy az új újításban, az új alkalmazásban, az alkalmazás új részében már beltéri QR kódos megoldások is vannak, tehát nem csak kültérben tudjuk használni, hanem beltérben is tudjuk használni ezt az alkalmazást. Ezzel kapcsolatban fogjátok ezt is tesztelni, ha jól tudom, igaz? Igen, és fogjuk. Jövő héten van Kezdjétek is a tesztelést, tehát a beltéri ellenőrzési pontokat is fogjátok ugyanúgy tesztelni. Jó. Ezzel kapcsolatban is egyébként lesznek további ellenőrző funkcióink, amely ki fogja szűrni azt, hogy az őrök esetlegesen kijátsszák ezt a rendszert. Illetve még amit szeretnék gyorsan elmondani, biztos ezt is tapasztaltad, hogy a szolgált vezénylő parancsnokoknak is hasznos az alkalmazás, mivel nem kell mindenféle táblázatos megoldásokba a szolgálatokat szervezni, hanem ebben a rendszerben meg tudja szervezni, az őr is tudja látni az applikáción keresztül, hogy mikor, hol fog dolgozni, mi a feladata, ezáltal sokkal könnyebb és hatékonyabb lesz a munka.